Úr Csaitanya Prabhupád keresztül ő hozta Srila Prabhupát, akkor most elmegyünk. Megkeressük az ő szamádiát, ami már nem is kell keresni, tudjunk hol van, meg adássont veszünk, vagy inkább megkérjük az áldássont.
Krishna, kedves barátaink! Nagyon meg voltam lepve, hogy annyi sok személynek és a baktának és barátunknak ilyen nagy szíve van, akik én csak mondtam egy videót, hogy lehet adományozni, én is megyek mindenhol adományzok, lehet küldeni adományokat, és meg voltam lepődve, hogy mennyire sok nagy szívű, nagy lelkű a küldött adományokat. Köszönöm szépen, megyünk tovább és adunk. Tegnap a Gangesnál is adományoztunk, és pont beszéltünk, mondtunk ott Gangesnál ottani baktának, hogy sok ember küldött adományt, az ők nevükbe adunk, és akkor mondta, hogy nagyon jó, a Ganga tudja mindenkinek a nevét, és ő akkor majd gondoskodik mindenkiért. Szóval szentek ezt mondják, hogy nem is kell felsorolni a neveket, Krishna és az a szent helyek tudnak mindenkiről mindent. Köszönjük szépen, ha valaki még akarja küldeni, akkor a videó leírásban ott lesz az e-mail cím, hol lehet, és akkor megyünk, és akkor szent helyre adunk. Most is megyünk itt a Jalangi folyó, egy kicsit egy kilométeren arrébb egybe torkolik Gangesszel. Most megyünk Bhaktivinoda Thakura házába, aki nagyon-nagyon fontos szent ember a mi paramparába, a mi lelkitanítőmester láncolatban. Ő egy tag ennek a láncolatnak, paramparának. Megyünk hozzá, és akkor megyünk még olyan helyre utána, Surabhi Kunja, ahol amikor árvíz, özönvíz történik, mint a Noénál is történt, meg Srimad Bhagavatam szerint, az a rész, az nincsen hatás alá, az mindig megmarad. Szóval arra a helyre is megyünk, és ez egy Surabhi Kunja, teheneknek hogy Godruma Dvip, a tehén menedékek, tehénnek a banyánfa helye, ezért ez elpusztíthatatlan az univerzumban hely, ott is fogunk adományozni. Hare Krishna!
Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine. Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Deshatarine. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda. Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Most csak szívvel kell hallani, füle nem fog menni. Now you have to listen with your heart, because with your ears it's going to be hard. Oh. Akkor köszönjük szépen Manjari Matajinak, nagyon szépen beszélt az előző helyen. Csak te magadnak tartsál. I'd like to thank Manjari Mataji for speaking so nicely at the previous place. Idősebb bakta, mint én. She's an older devotee than me. Mikor én csatlakoztam, ő már kétszer avatott volt. When I joined, she already had 2 initiations. Ezért tőle szeretnénk most kérni áldását, hogy tudjak valamit mondani. So now I'd like to ask blessings from her so I can say something. Nekem Manjari Mataji előtt beszélni, vagy Guru Maharaj előtt beszélni ugyanolyan nehéz. Speaking in front of Manjari Mataji or speaking in front of Guru Maharaj is same difficulty. Ezért elnézést a hibákért. So please excuse my mistakes. Igen, és a Srila Prabhupád tanítványnak, a Matajinak, hogy mi a neve? És akkor az itt van a Srila Prabhupád tanítvány. And here we have Srila Prabhupada's disciple Shruti Rupa Mataji with us. Aki, én még lehet csak születtem, amikor már ő bakta volt. Maybe around the time I was born, she was already a devotee. És akkor elnézést, hogyha valamiben nem leszek pontos. So I'd like to say sorry if I will not be correct in something. Valamikor a Bhaktivinoda Thakur házától meg vasút is volt. Back in the day, there used to be train from Bhaktivinoda Thakur's house. Bhaktivinoda Thakur több évig harcolt, hogy elengedjenek ide előző munkahelyről. Igen, igen. Bhaktivinoda Thakur was fighting for years so that they let him go Annyira from his past work. tökéletes bíró volt, He was such a perfect judge hogy ő 3 hónapos munkát 3 óra alatt megcsinálta, that he would perform 3 months worth of work in 3 hours. és rögtön csak hozták egy ügyet, They brought any case in front of him, megnézte, mondta, akkor ez az ítélet, az az ítélet. and he looked at this, and he looked at it and said, "This is the ruling. This is the ruling." Meg a bűnözők, akik ítéletet kapták, hálásak voltak, mert éreztek, hogy ez egy nagyon őszinte és igazságos. And the criminals who he was judging were saying thank you to him because they said this is a very honest ruling. Azt ugyanakkor tudjuk, hogy milyen nagy hite volt neki a Srimad Bhagavatamban, And we know how strong faith he had in Srimad Bhagavatam. amikor megjelent abban az időben Krishna. When Krishna appeared at that time, Mi volt a neve? Bishikeshana. Bishikeshana az a neve. his name was Bishikeshana, Aki másoknak a férjeket, a feleségüket magához rasszatáncba csatolta, próbálta csatolni. he's one who tries to take away other people's wives in rasa dance. És végül tényleg volt neki valami misztikus ereje is, And after all, he did have some sort of mystic power. és mikor először találkozott Bhaktivinoda Thakurral, And when he first met Bhaktivinoda Thakur, akkor mondta, hogy hát igen, te vagy az én baktám. then he said, "Yes, you are my devotee." És akkor Bhaktivinoda Thakur mondta, majd meglátjuk. And Bhaktivinoda Thakur said, "We'll see." És volt, amikor küldte rá mindenféle betegségeket, And at some point, he was sending all sorts of diseases at him. a családja beteg lett, ő is beteg lett, His family got sick. He also got sick. és végül ő elkezdte énekelni, olvasni Srimad Bhagavatamot, And after all, he started reading Srimad Bhagavatam.
És csak azáltal, hogy Srimad Bhagavatamot olvasta, and just by reading Srimad Bhagavatam, ennek a bisikesának az ereje elkezdene csökkenni Bhaktivinoda Thakur és a családja ellen. the power of this person, Vishikeshana, started to go down, and the effect that he had over Bhaktivinoda Thakur's family started to go down. Néha mi, mint bakták, elmegyünk asztrológushoz, valami nem stimmel náluk életbe, Sometimes we as devotees go to astrologers if something in our lives is not és going akkor well. asztrológus adja nekünk ilyenféle Isten mantrát, olyanféle Isten mantrát, And the astrologer gives mantra for this demigod, that demigod. vagy működik, vagy nem, It either works or it doesn't, de Srimad Bhagavatam működik. but Srimad Bhagavatam works. Ez is egy jó példa volt Bhaktivinoda Thakurtól, This is also a great example from Bhaktivinoda hogy ami Thakur. csak bízunk, azt, amit kaptunk a paramparától, Úr Chaitanyától és a többiektől, And we should just trust what we got from Lord Chaitanya and the Parampara. akkor teljesen legyőzhetetlene válunk mi is. That if we do trust Lord Chaitanya and our Parampara, then we become undefeatable. És ahogy mondta Manjari Mataji, hogy nem rögtön találkozta Vaisnavákkal Bhaktivinoda Thakur, As Manjari Mataji said, that Bhaktivinoda Thakur didn't immediately meet Vaishnavas. egy darabig kereszténységet is gyakorolta, For a short time, he was even practicing Christianity. mert azok, akik vasnavizmus képviselték, általában Lampa Sampradayák voltak, mindenféle szahadzsiák. Because at the time, those who are representing Vaishnavism were usually part of some Apasampradaya. Ezért nem vonzotta, mert érezte ott valami hamiságot. So he was not attracted because he felt that there is something wrong. És mivel sok mindent tanulta, valahogy, mivel abban az időben is kereszténység terjesztés alatt volt, And since he was learning different things, and at the time Christianity was being spread, akkor valamilyen szinten gyakorolta. to some extent he was practicing. Mellette tudjuk, hogy örökké felszabadult lélek volt, Of course, we're aware that he is an eternally liberated soul. Kamala Manjari, He's Kamala Manjari. de ugyanakkor minket is tanított, hogy van egy út, amit ember keresi. But at the same time, he taught us the lesson that there's a journey that people go through És hogyha in searching. nyitott, őszinte, nyitott szívvel keresi, akkor végül addig fog menni, meddig nem találja azt az egyetlen egy utat, ami megadja minden eredményét. And if you're searching with an open and honest mind and open heart, then you will find the path that gives the result for everything else. Sok bakta is így mindenféle úton, vallások keresztül indulták az életükbe, Many devotees go through this path where they go through different religions before. és mikor coming to Krishna consciousness. hallották Srila Prabhupádnak a mozgalmát, a Hare Krishna mantrát, akkor volt ez vízhang szívükbe. And when they first met Srila Prabhupada's movement and the Hare Krishna mantra, it was echoing in their hearts. Nagyjából nem kellett bizonyítani, meggyőzni, They didn't need to prove anything or be convinced. volt egy pár kérdés, de hát ezek csak ilyen kis apróságok. They have a few questions, but these are just small details. És a Navadvip dámot legjobban dicsérti Bhaktivinoda Thakur. And Navadvip was best glorified by Bhaktivinoda Thakur. Én találtam egy könyvet, Navadvip Dám Mahatmyát, I found a book, Navadvip Mahatmya, ahol van bengáli, where there is Bengali. vagy szanszkritos, majd Manjari Matajitól Or megkérdezem. Sanskrit, we'll ask Manjari Mataji which one. És ez nagyon szép, This is very beautiful. és lehet, hogy ahhoz, hogy történjen a parikrám, And in order for the parikram to go on, ahhoz nagyon fontos egy tudatállapot. a state of consciousness is very important. Szóval nem csak testtel belépni, hanem a tudattal, a szívvel. Not just entering with your body, but entering with your consciousness and with your heart. Ezért mindig elején van dicsőtve, jelentőség elmondva, áldások milyen járnak ezzel, hogy valaki jön egy szent dámba. That's why we go through all the glorifications and prayers and blessings in the beginning. És hogy milyen tudatba kell lenni, hogy megkapjon maximális áldást. And we go through what consciousness one has to be in order to get the Az- maximum amount of blessings.
az még fontosabb, mint csak menni és csak hallgatni. This is even more important than just going around and hearing. Mert a tudat az pont az a talaj, egészséges talaj, ami fog hozni gyümölcsfát. Because our consciousness is the soil in which a fruit tree will grow. És akkor van egy pár percünk. We have a few minutes. Próbáljuk meg egy kicsikét most erre meditálni. Let's try to meditate on this a little A bit. Bhaktivinoda Thakurnak a látáson, ő hogy látja a dámot? On Bhaktivinoda Thakur's vision, how did Bhaktivinoda Thakur see the Dham? Mert ahogyan ő látja, az tökéletes. Because the way he saw it was perfect. Mint a Krishna Bhagavad Gita-ban elmeséli, ahogyan ő látja a világot, For example, how Krishna in Bhagavad Gita explains how he sees the world. és akkor mondja, aki így látja, pashyati sa pashyati, az látja, az tökéletes látás. And he explains, ones who see it this way have perfect vision. Ezért, hogyha akarunk tökéletes látást, akkor Bhaktivinoda Thakur. So if you want perfect vision, then Bhaktivinoda Thakur. És természetesen a követők. And naturally, the followers. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Gorki Sordás Babaji Maharaj, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Srila Prabhupád tanítványai, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Gorkishore Maharaj, Srila Prabhupada's disciples, és a tanítványok tanítványai. and disciples of disciples, És nem sokára lesznek tanítványok. and soon disciples of disciples of disciples. Oké, akkor próbáljunk egy pár percben. Jaya Jaya Navadvipa Charana Shachi Sutta. Jaya Jaya Nityananda Raya Avaduta. Akkor minden dicsőséget Sri Chaitanyának, All glories to Lord Chaitanya, a Navadvipnak a holdjának. the moon of Navadvipa. Ez most oroszról fordítom magyarra, I'm translating from Russian to Hungarian, és ő a magyarról angolra. and I am translating from Hungarian to English. Hogyha akarok, lehet még egy pár hindi, If you want, we can add a few more languages. de szerintem kezdődik az egész, ez bengáli, ugye Manjari? But I think this whole thing is in Szóval Bengali. bengáliról oroszra, From Bengali to Russian, oroszról angolra. Russian to Russian to Hungarian, Hungarian to English. Oké. Reméljük, hogy a lényeg átjön. Let's hope that the essence goes through. Szóval dicsőség Sri Chaitanyának, All glories to Lord Chaitanya, Sri Sachinandának, to Sri Sachinandana, Navadvipa holdjának, the moon of Navadvip. dicsőség Avaduta Nityananda Prabhunak. All glories to Avaduta Nityananda Prabhu. Csak képzeljünk el, ezt szívből mondja Bhaktivinoda Thakur. Mi most csak olvasunk szavakat, So we have to imagine, now we're just reading words, but this comes from Bhaktivinoda Thakur's de heart. Bhaktivinoda Thakur ezt érez. This is what Bhaktivinoda Thakur feels. Próbáljuk most ezt is ráhangolodni a Bhaktivinoda Thakurra. So let's try to tune in to Bhaktivinoda Thakur's heart, Ami nem biztos, hogy sikerülni fog, which we may not be successful in doing, de próbáljuk meg. but let's try. Jaya Jaya Sri Advaita Prabhu Mahashaya. Oké, meg vissza. Gadadhara Srivasa Pandita Jaya Jaya. Minden dicsőséget Advaita Acharya Prabhunak, All glories to Advaita Acharya Prabhu, Gadadhar Panditának és Srivas Panditának ugyanúgy dicsősége. Gadadhar Pandit and Srivas Pandits. Következő, amit Úr Chaitanya, ez volt belépő imái a Navadvip Dham dicsőséghez, So these were the entering prayers into Navadvip Dham's glories. és most szeretne a Navadvipának ajánlani a tiszteletet, And now he wants to offer respect to Navadvip Dham, ami az Úrnak a kettelésének a helyszíne. which is the pastime place of the Lord. Jaya Jaya Navadvipa Dama, Sarva Dama Sara, Jaya Navadvipa Vasi, Gaura Parivara. Minden dicsőség Navadvip Dhamnak, All glories to Navadvip Dham,
a szentek helyek között a legjobbjának, the greatest among holy places. minden dicsősége Navadvipa lakóiknak. All glories to the residents of Navadvip. Itt most énekelnek. Now they're singing inside. Miért? Miért nekik dicsőség Navadvipa lakóiknak? Why glory to the residents of Navadvip? Bhaktivinoda akkor azt mondja, mert ők a Górának a család, Sri Górának a család tagjai. Because Bhaktivinoda Thakur says these people are the family of Lord Gora. És most elkezdett dicsérni a baktákat, és utána fog mondani, hogy csak a bakták hegyéből valaki, csak a bakták hegyéből bármi lehetségesé válik. And now he starts glorifying the devotees. Because of the devotees' mercy, anything is possible. Sakala Bhaktipāda Karya Pranama Sankshinpe Varibami Navadvipa Dama. Nagy tisztelettel leborulok a lotuszlábak Vaisnavák elé, With great respect, I offer my obeisances to the lotus feet of the devotees. én Bhaktivinoda Thakur, Me, Bhaktivinoda Thakur. és röviden leírom a Navadvipa Dámat. And shortly I will describe Navadvip Dham. Na most egy Vaisnavának egy természetes önazonossága, A Vaishnava's natural sense of identity, ami most Bhaktivinoda Thakur fog kifejezni, which Bhaktivinoda Thakur will express here, hogy ő teljesen nem méltó rá, nem képesített, hogy dicsőítse Navadvipot. is that he feels unqualified to glorify Navadvip Dham. Navadvipa mandalera mahima para, Brahma adinahi jane varne sada kára. A Navadvip Dámnak a dicsősége semmivel nem lehet összehasonlítani. The glory of Navadvip Dham is incomparable to anything else. Még az Úr Brahma se ismeri, és a másféle istenek az ő teljes dicsőségét. Not even Lord Brahma or other demigods are aware of its full glory. Hát akkor ki képesített lesz rá, hogy ezt tudjon leírást adni a Navadvip Dámról? So then, who is qualified to give a description of Navadvip Dham? És utána mondja Bhaktivinoda Thakur, And then Bhaktivinoda Thakur says, hogy még a Sesa és a Mahadev képtelen volt teljes mértékben dicsőíteni Navadvipnak a csodálatos dicsőségét. even Shesha and Mahadev are not able to glorify Navadvip in its full glory. Sahasra vadane Shesha varinesha akshama Shudra jiva amik kise habi sakshama. Ha még a Bhagavan Shesha 1000 szájaival nem tudja végig dicsőíteni Navadvip Dámot, If Bhagavan Shesha from his 1000 mouth cannot glorify Navadvip Dham, akkor én képes vagyok, then am I able to do aki it? jelentéktelen egy pici élőlény. Me, who I'm a fully insignificant little living entity. Én hogyan leszek képes ezt csinálni? How will I be able to do it? Satyavate Navadvipa Mahima Ananta Deva Deva Mahadeva Nahipaya Anta. Igazából Sri Navadvip Dámnak a dicsősége korlátlan. Actually, Sri Navadvip Dham's glory is endless. Még a Mahadev, a félisteneknek a vezetője nem képes teljes mértékben leírást adni róla. Even Mahadev, the leader of the demigods, is not able to give a full description. És akkor utána mondja, hogy az Úrnak a akarata, The will of the Lord az minden létnek a lényege. is the essence of all being.
Így mondja erről Bhaktivinoda Thakur. This is how Bhaktivinoda Thakur writes. Tathapi Chaitanya Chandra ichha balavan sei ichha vashe bhakta angyara vidana. Oh, oké. Okay. Ugyanakkor Úr Chaitanya Chandrának a vágya nagyon hatalmas, At the same time, Lord Chaitanya Chandra's desire is massive, és az őt akaratát követve and following his desire, bakták adták nekem parancsot, devotees give me the order hogy dicsértsek ezt a dámot. to glorify this Dham. Szóval a bakták utasítására tudjunk róla beszélni. Ez Because of the jó hír, jó hír. instruction of the devotees, we are able to speak. This is good news. Miért? Mert most Bhaktivinoda Thakur mondja, mert az Úrnak az akarata a baktákon keresztül nyilvánul meg. Why? Because Bhaktivinoda Thakur says that the Lord's desire manifests through the devotees. Nem tudok koncentrálni, csak maradjon ott a mikrofon. Bhaktagane agyadila chaitanya ichhaya nadia mahatmya varni bhaktira kripaya. Az Úr Chaitanya akaratából a bakták megparancsolták nekem adni leírás Navadvipdámról, By Lord Chaitanya's desire, devotees have instructed me to give a description of Navadvipam. és én képes leszek erre csak a bakták kegyéből. And I will be able to do this only by the grace of the devotees. De most mély titkot fog feltárolni a szerző mi előttünk. But now the author will reveal a great secret in front of us. Ára eka kathache gauda atishaya kahite na ichahaya na kahile nája. Van még egy különlegesen bensőséges téma, There's an especially intimate topic. nem is mernék róla beszélni, I would be too scared of speaking of it. de ugyanúgy nem is tudok erről elhallgatni. But at the same time, I cannot stay silent. Jevadi Sri Chaitanya aprakrita haila damalila prakashite bhakte agya dila. Mielőtt elhagyta ezt a világot Sri Chaitanya Mahaprabhu, Before Lord Chaitanya left this world, megparancsolta a baktáknak mesélni az ő kefteléseikről Navadvipában. he ordered the devotees to tell stories of his life and pastimes in Navadvipa. És Mayadevi a szentírásokat eltakarta, And Mayadevi covered the scriptures ami Úr Chaitanyáról beszélnek. that speak of Lord Chaitanya. Így mondja erről Bhaktivinoda Thakur. This is what Bhaktivinoda Thakur says. Sarva avatare haite gudha avatara. Sri Chaitanya Chandra mora vidita samsara. Az én általam mélyen tisztelve Sri Chaitanya Mahaprabhunak a megjelenése, The appearance of Lord Chaitanya, who is very deeply respected by me, sokkal bensőségesebb és rejtélyesebb, titkosabb, is way more intimate and secretive mint más úrnak a másféle kiterjedései, vagy expanzió. than other expansions of the Lord. Ez nagyon jól tudja mindenki az univerzumban. Everyone knows this well in the universe. Meddig megyünk? Még 3 perc, és utána énekelni. Jó, még 3 perc. És még 3 perc. And 3 more minutes. Akkor 3 vers, jó? Jó. Gudha lila shastre gudha ruppe uktahaya abhakta janera chitte nahya udaya.
sásztrákba le vannak írva ezek a titkos kefteléseket. In Shastra, these secret pastimes are described. Hogy mondjuk, mikor nem egyenesen, hanem rejtélyes nyelven, mondjuk úgy. When they are not described directly, Igen. but they're described more vaguely. És ezért ők nem nyilvánulnak meg baktáknak a szívébe. Nem bakták szívébe. Szóval nem tudnak, aki nem bakta, az nem érti semmit. And therefore, someone who's not a devotee will not be able to understand anything. Se lila sambandhe jatta gudha shastra chila, Maya Devi bukkala achadi rakhila. Lehet, hogy sok szentírások szánják ennek a témának az oldalákat, ahol leírják. Hát a kefteléseknek a szentírások sok helyen a leírást tartalmaznak. Maybe scriptures contain several descriptions of these pastimes, De Maya Devi nagyon sokáig ezeket eltakarta. but for a long time Maya Devi has covered these. Aprakata shastra bahurahe yatha tatha prakata shastro jatta chaitanyera katha sesakala Maya Devi pandita nayana avariya rakhe gupta bhave anukshana. Sri Chaitanya Mahaprabhuról a leírásokat Descriptions of Sri Chaitanya Mahaprabhu tudjunk találni híres könyvekben, szentírásokban, can be found in famous books and scriptures. mint a híres is olyan, ami kevésbé híres, Some of them are famous, some of them are less famous. de ugyanakkor Maya Devi mindig ezeket eltakarja más emberek szemeiről. But Maya Devi always covers these from other people's eyes. Szóval itt most megállunk. We will stop here. Az a lényeg, hogy ahhoz, hogy lássunk, még hogy amikor olvasunk, vagy megyünk szent helyekre, és megértsünk, ahhoz, szóval annyira le van, ugye Maya Devi általában eltakarja, So the point is that in order for us to see, even if we're reading, because Maya Devi covers everything so much, hogy ehhez nagyon fontos nekük a sadhusanga, a baktáknak a kegye. so for us to be able to see, sadhu sangha and the grace of devotees is really important. Olvasni a nagy szenteknek a könyveket, To read the books of our great saints, hallani tőlük, to hear from them, szolgálni őket, serve them, szolgálni a szent helyeket, serve the holy places, adományozni, to give donations, énekelni a szent nevet, chant the holy names. akkor, hogyha Maya Devi kegyes lesz, If Maya Devi is merciful, akkor a Mahamájából Jogamája lesz, then from Mahamaya it will become Yogamaya. és egy kicsikét tud ezt a függönyt megnyitni. And this curtain will be lifted. Még egy utolsó 3 mondat, Last 3 sentences. hogy múltkor, mikor itt voltunk, és hallottunk egy ilyen történetet, Last time when we were here, we heard this story. valamikor Markandeya Rishi kapta egy áldást, hogy halhatatlanul fog válni, Chiranjiva, Once Markandeya Rishi got this blessing that he will be deathless, Chiranjiva, de ugyanakkor megjött az árvíz, vagy vízözöm. but then this big flood came. Ez egész univerzum el volt árasztva vízzel. The whole universe was flooded with water. És Markandeya Rishi elkezdte kételkedni. And Markandeya Rishi started doubting. Hát, hogyha én halhatatlan vagyok, de itt mindenhol víz van, hogyan tudok én életben maradni? So I am deathless, but there's water everywhere here. How will I stay alive? És Surabhi mondta neki, Surabhival találkozott? Surabhival találkozott, ugye tehénnel, And then he met Surabhi, the cow, és mondta, hogy most hogy lesz nekem, van ez az áldás, hogy én halhatatlan leszek, de itt most mindenhol víz van, hogy fogok túlélni? and he asked Surabhi, he said, Nem, igen, ő kérdezte, I igen. got this blessing that I will not die, but now there's water everywhere.
so how will I not die? Azt mondta, hát 4:11-kor magyar meg más bakták fognak jönni Surabhi Kunjba, So at 10:45, some devotees from Hungary and other countries will come. csatlakozz hozzájuk, Just join them, és akkor elvisznek téged a Surabhi Kunjba, and they will take you to Surabhi Kunj. mert amikor pusztul el az univerzum, a Surabhi Kunj nem pusztul el. Because when the universe is getting destroyed, Surabhi Kunj doesn't get destroyed. A vízözöm nem jön ide. The flood doesn't come here. És akkor erről még pluszban híres ez a hely. And this is another reason why this place is famous. Nagyon szépen köszönjünk. Thank you very much. Srila Bhaktivinoda Thakur ki jai, Sri Surabhi Kunj ki jai. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Hare